Szeretettel köszöntöm ismét a Tapolcai Média Facebook oldal valamennyi kedves nézőjét. Az előző bejelentkezéskor úgy láttuk a beszélgetést Dobozz Zoltán polgármester úrral, hogy egy 500 millió forintos pályázatról fogunk beszélgetni. Hatalmas összeg, ezért hívtuk meg Puskás Ákos alpolgármestert és Minolics Tamást, aki szakmai vezetője ennek a pályázatnak. Ákos, hatalmas nagy paksaméta van itt az asztalon, ez mind a pályázat? Nagy szeretettel köszöntöm én is a nézőket. Hát ez csak egy töredéke a pályázatnak, de mint az összege is mutatja, ez egy igen nagy volumenű, Tapolca és a környéke tekintetében egy igen jelentős pályázat, ami nem infrastruktúrális pályázatról van szó, hanem egy ilyen úgynevezett szoft elemekkel megtöltött pályázatról, amelyben programok, rendezvények, képzések fognak megvalósulni az elkövetkezendő években. Programok meg rendezvények, ez az utóbbi időben, hát ilyen fájón kimondott szavak voltak. Érintette ez a pályázatot a mostani pandémiás helyzet? Igen, érintette. Ugye erről a pályázatról a támogatási döntés még tavaly évvégén megszületett. Mi el is kezdtük a támogatási szerződés előkészítését, tehát közben jött a vírus, és az irányító hatósággal egyeztetve kitoltuk a kezdési időpontját, itt csak így most július 1-ével tud megkezdődni ez a humán szolgáltatások fejlesztése, Tapolcán és környékén című pályázat. Úgyhogy reményeink szerint most már ez a pandémiás vírus helyzet ez visszavonulóban van, visszaszorulóban van, és semmi nem fogja akadályozni azt, hogy sikeresen, eredményesen tudjuk megvalósítani ezt az egész fejlesztést. A pályázatot Tapolcváros a konzorciumban nyerte el, kikkel vagyunk a konzorciumban? Így van, hogy a neve is mutatja, a Tapolcváros önkormányzata a vezető, és erre önkormányzatok pályázhattak konzorciummal. A konzorciumba bevontuk a Tapolca környéki kisebb települések, kis településeket, akikkel nagyon jó az együttműködésünk, amit mi sem bizonyít jobban, hogy a támogatási szerződés aláírásra került. A környező települések közül Zalahaláb, Raposka, Monostrapáti, Gyulakeszi, Lesence István és Lesence Tomaj községek önkormányzataival fogunk együttműködni. Működtünk már eddig is együtt, hiszen 2017 márciusában adtuk be a pályázatot. Működtünk eddig is együtt, és minden reményünk és a kölcsönös jó viszony tekintetében minden reményünk megvan abban, hogy ezt sikeresen meg is tudjuk valósítani majd az elkövetkezendő 36 hónapban. Ez azt jelenti, hogy ez a nagy összeg is, amit itt emlegettünk, ez is ennyi felé fog majd szétoszlani? Hogy igen. Fog ez kinézni? Igen, igen, pontosan, így van. Ennek a közel 500 millió forintnak, amilyen ez a pályázat keretében elnyertünk, Tapolca a döntő többsége itt fog megvalósulni a városban, de valamennyi kis település, az előbb említett kis települések is jelentős mértékben kapnak támogatást programokra, rendezvényekre, ami reményeink szerint megkönnyítik majd az ott élő, településen élő polgárok, polgármesterek vezetésével az ottaniaknak az életét, és olyan dolgok tudnak megvalósulni, vagy olyan dolgok tudnak fejlődni, amik eddig is megvoltak, vagy újak tudnak kialakulni. Minolics Tamás a szakmai vezetője ennek a pályázatnak, ami azt jelenti, hogy van egy csapat mögötte, Tomi. Így van, én is üdvözlöm a kedves nézőket. Igen, van tulajdonképpen egy szakmai stáb, ami igazából arra hivatott, hogy ezt az elnyert pénzösszeget, amire ugye a programokat, illetve a szervezésüket ezt a csapat vigye véghez. Ugye nem csak, hála Istennek, nem csak rám hárul ez a feladat egyedül, hogy az egészet így ellenőrizzem, illetve véghez vigyem, hanem ez egy nagyon jó kis csapatmunka lesz. Biztos vagyok benne. Ugye itt a pénzügyes rész, a projektnek a lebonyolítása, van egy projektmenedzser, a szakmai vezető, illetve programszervezők vannak, akik maguk között, illetve közöttünk egy ilyen igazi csapatmunka lesz, és ezzel tudjuk szerintem, csak így tudjuk megvalósítani azokat, amik a pályázatban szerepelnek, programokat, illetve rendezvényeket, hozzá kapcsolódó bármilyen, ami szükséges. Hol dolgoztok, hol a bázis? A bázis kialakulóban van, az önkormányzatban lesz egy bázis, de azt szinte most tudom mondani, hogy ez egy eléggé, tehát nem egy nagyon helyhez kötött, tehát egy része, a szakmai stábnak egy része helyhez kötött lesz, ugye a dokumentációkkal, illetve a szervezésnek abban a részében, amiben igazából a szervező munka folyik, ugye az inkább helyszíneken van, a dokumentáció előkészítéséhez, illetve ezekhez a igazából a program részei, azok a külső konzorciumi területeken, illetve az önkormányzatoknál fognak lebonyolódni, tehát igazi munkaidő
eléggé tágra szabott lesz, szerintem. Nem lesz hétvége. Programok. Kiknek szólnak a programok? Szabadidős programok, képzési programok, fiataloknak, időseknek? Mit kell elképzelnünk? Hogy fog ez kinézni? Nagyon vegyes lesz. A legkisebbektől a legidősebbekig mindenkit igyekszünk megfogni, megszólítani. Ami még egy fontos feladatunk lesz, hiszen ugye, amit említettem, már 2017-ben került benyújtásra a pályázat, ugye, és tavaly évvégén elnyertük. Az elmúlt fél évet azért nagy munkával töltötték a városfejlesztésnél dolgozó kollégáknak nagy köszönet, hiszen már részben át kellett dolgoznunk az elmúlt 3 évre vonatkozóan az addigi dolgokat, de most, mint ahogy említettük, a pandémiás helyzet miatt még majd szükségünk lesz átdolgozásra. Olyan új dolgokat kell nekünk is végig gondolni, hogy melyiket, miket, hogyan tudunk megvalósítani, hiszen az élet már nem tér vissza ugyanabba a kerékvágásra, mint ami korábban volt. Úgyhogy még egyszer köszönöm a városfejlesztési, városüzemeltetési részen azoknak, akik ebben már közreműködtek, elég maximálisan ismerve a munkájukat, de mostantól ugye a projektmenedzsment veszi át a szerepét, és így akkor igyekszünk a kicsiket, ha valaki ismeri, sokan ismerik az EFI irodának a programait, munkáit, ha lesznek hasonló programok, a lelki egészség központhoz kapcsolóan is lesznek programok, drogprevenció, kis rendezvény, nagy rendezvény, tehát sportprogram, szavaidős programok lesznek, városi kisebb, nagyobb rendezvények, a falvakban is hasonlóak lesznek, a kézműves foglalkozásoktól, a gyerektáborokig, tehát nagyon széles a skála. Igyekszünk úgy felépíteni az elkövetkezendő 3 évet még, hogy mindenki megtalálja benne azt, ami a számára fontos, és amiből ő, mint város lakossága és a kis településeken élők lakossága, hogy ő is ki tudja venni magának azt, ami az ő részére fontos. Ezek vadonatúj programok, vagy lesznek köztük olyan programok, amik már eddig is voltak, csak most egy másfajta finanszírozásban valósulhatnak meg? Vegyes. Lesznek olyanok szerencsére, amik jól működnek, mint ahogy említettem, az egészségfejlesztési irodának a munkája, annak, amik már jól működnek, azokat szeretném megtartani, de lesznek újak is, amiről nem feltétlenül akar az ember elárulni mindent, hiszen ez a nagyon fontos munkája lesz most majd a menedzsment résznek, hogy mi az, amit tényleg meg lehet valósítani, amire van igény még, van még újabb igény. Például lesznek olyan képzések a munkaerőpiacra való visszahelyezkedéshez kapcsolódó képzések, ami sajnálatos módon most meg nagyon aktuális is, hiszen azért azt tudhatjuk, hogy ez a bő három hónap, lassan majd 4 hónap, nem múlik el nyomtalanul azért a város lakosságának életében is. Tehát lesznek erre vonatkozóan is, tervezünk olyan képzéseket, támogatásokat, amelyek, és nem pénzbeli támogatások, hanem fejtágításnak, vagy olyan másfajta szemléletmódosnak az átadását, amire valószínűleg lesz igény, vagy sajnálatosan lesz most igény. Hogy néz ki a csapat? Hány szervező van, hány gazdaság is van, és egyáltalán kinek mi a dolga ebben a stábban? Igazából a csapat kialakulásában még az nyomja igazából a nagyobb talatban, hogy a szakmai részéről, tehát a csapat szakmai részéről, ugye egy az, hogy a szervezésben ki fog részt venni, valószínűleg két illetve azt hiszem, hogy 4 lesz, aki a szervezéssel, programszervezésekkel és ezekben gyakorlati lebonyolításában segíteni, a dokumentációk elkészítésében. Lesz egy pénzügyi vezető, aki az egész pénzügyi hátteret fogja felügyelni. Lesz egy projektmenedzser, aki az egészet átlátja, és igazából a projekt sajátosságaihoz fogja igazítani mind a pénzügyi elszámolásokat, illetve mind a szervezés lehetőségeit, illetve átirányításokat, és mint Ákos mondta az imént, a polgármester úr mondta az imént, hogy ugye ez egy a program, amikor ki lett írva a pályázat, ugye 2017 óta elég sok minden változott, főt ebben az évben is sajnos ez a változások tovább is, illetve jobban begyűrűztek, illetve jóval komolyabb dolgok jöttek be. Ezért arra kell figyelni főleg a projektmenedzsernek, hogy szakmailag ezeket hogyan tudjuk kivitelezni, hogyan tudjuk megváltoztatni azokat a dolgokat, amik még beilleszkednek ebbe az arculatba. Az én feladatom főleg a hármójukkal együtt az egésznek a felügyelete, illetve az elszámolások, illetve a szakmai lebonyolításnak a koordinálása.
sokan nem tudják, hogy mekkora hatalmas munka van egy-egy pályázat mögött, és amikor megvalósul, még akkor is tart ez a pályázati munka, hiszen az elszámolás is egy hatalmas nagy kihívás elé állítja a stábot. Ákos, ebben tud-e az önkormányzat esetleg a stábnak segíteni? Van erre egyáltalán szükség? És hát 36 hónap még messze van a vége, de azért látszik, hogy ez egy nagyon kemény munka lesz. Így van, már most is láthatjuk, hogy ez a 36 hónap azért az hosszú, még az emberek életében is hosszú, hát még egy projekt életében, hiszen már most kell olyan dolgokkal foglalkoznunk, amely a projekt végét érinti. Ez az elszámolásos történet, ez nagyon fontos, hiszen csak egy töredéke az, hogy megírásra kell a pályázat, és elnyerjük, megtörténik egy támogatási szerzés aláírása. Még ez a könnyebb része. Hát igen, ha az ember tényleg egy komoly projektben részt tud venni, akkor nyilván ez még a könnyebbik része, bár ez sem könnyű, azt láthatjuk az elmúlt években, de a megvalósítás is épp olyan fontos, valamint a pénzügyi elszámolás is, hiszen mivel támogatásról van szó, 100%-os támogatási intenzitású pályázatról van szó, ez egy nagyon komoly és megterhelő feladat lesz, elsősorban a projektmenedzsment részére, hiszen ők fognak a mindennapokban dolgozni, és ahogy a Tamás sem tette, akár hétvégén, vagy nyilván ahogy ezek a programok és a képzések megkívánják, de az önkormányzat és minden bizonnyal a kis települések önkormányzata is ott fog állni mellettük, hiszen a pályázat is, hogy együtt adtuk be, és nyilván együtt szeretnénk ezt megvalósítani, hiszen ez eleve olyan konstrukció volt a kiírásban, ami megkívánta azt, hogy együtt tudjunk működni, és adta magát a lehetőség, hogy itt a környező kis településekkel dolgozzunk együtt. Valamennyi polgármester jó a viszonyunk, én mondhatom, hogy jó a viszonyunk, reméljük, hogy ez kölcsönös, és remélhetőleg ez az együttműködés az elkövetkezendő 3 évben még erősebbé válik, hiszen egymás nélkül nem tudunk lenni ebben a projektben sem, meg különben sem az élet más területein. Július 1-e, ez a projekt kezdete. Mi az első lépés? Július 2-án, 3-án, 4-én, az első héten lesz-e már program, vagy még az összerendeződés, az összerázkódás időszaka lesz? Hát igazából pontosan az első, tehát július 1-ével még nem áll föl teljesen a menedzsment. Két hónapos intervallumot jelöltek ki, illetve jelöltünk ki magunknak, amikor az egész pályázatra, illetve a felkészülésre időt adhatunk magunknak. Akkor tudunk így igazából a szakmai résszel foglalkozni, melyek azok a programok, melyek azok a megvalósításra váló programok, illetve rendezvények, amik beleillenek ebbe a struktúrába, melyiket kellene hogyan változtatni, illetve a pénzügyi megvalósítás lehetőségeit fogjuk majd megvizsgálni, ugye a pénzügyi vezetővel, a projekt vezetővel, illetve a szakmai vezető, ezek hárman leszünk, akik kezdetben elkezdjük ez a kezdeti a munkát, illetve felépítjük a hátteret, a műszaki hátteret, illetve az irodát, kialakítást, és a, igazából azt, hogy hogyan fog működni tovább, ki mit kap, milyen feladata lesz, milyen ellenőrzések, visszacsatolások, stb.